Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 7 napra mit mutatnak a lapok, mi várható számunkra. 2 csoportot csináltam, az első csoport a gránát, a második pedig a fekete turmalin, és 2 különböző kártyát választottam hozzá, és kezdjük is el. Ha több időre van szükséged, hogy elgondold, hogy mi az, ami téged érdekel, akkor állítsd meg a videót, hogyha kapásból tudtál dönteni, akkor már fogunk is hozzá, kezdünk is bele, és lássuk, hogy az első csoportot választók esetében mi várható a következő 1 hétre. A következő héten mi várható a számukra, akik az első csoportot választják? A torony. Pontosan amiatt, mert hogy így föl van kunkorodva állandóan a sarka, bármit csinálok vele, azt gondoltam, hogy sose fogom választani, és mégis mindig bele tudok nyúlni. Annyira nem szeretném pedig, tehát úgy tűnik, hogy igen, mégis sikerül. Kijött ugye a torony, a csillag, a kardok 9-es, a kardok 5-ös és az erő. Hát az az egyetlen jó ebben a kirakásban, hogy van egy nem túl jó lap, bár a nézőpontunk határozza meg ezt, hogy mi a jó és mi a nem, de utána követi egy kompenzáló, hogy úgy mondjam. Mert ugye a torony után jön a csillag, ami gyógyulás, ami végül is egy nagyon pozitív, reményteli lapot jelent, és az álmatlan éjszakák és a veszekedéseket pedig az erő követi, ami azt mondja, hogy nem számít, hogy ezek jönnek, akkor is lesz hozzá bennünk elég erő, hogy ezt elviseljük. Lesz hozzá elég erőnk ahhoz, hogy ezeken az álmatlan éjszakákon túljussunk, lesz bennünk elég erő ahhoz, hogy megvívjuk ezeket a csatákat, és nem csak, hogy megvívjuk, hanem az ellenfeleink fogják, és hátat fordítanak nekünk is, mi győztesként kerülhetünk ki belőle, hiszen ők azok, akik elmennek, és ők azok, akik hátat fordítva nekünk sírnak és búslakodnak. Úgyhogy ha van az életben, az életetekben, az életünkben olyan helyzet, ahol ilyen csatákra számítotok, akkor legyen bennetek meg ennek a hite. És szerintem most így a egyhetes előrejelzésnek ez az egyik fő mondandója, hogy a végkimenetelben ne kételkedjetek, mert minden esély megvan arra, hogy ti gyertek ki belőle győztesként. Ti legyetek azok, akik le tudjátok fegyverezni az ellenfeleiteket, ti vagytok azok, akik a végén mosolyognak magukban, és a másikak majd elkullognak szégyen szemre, mert lesz bennetek kellő erő. Megkapjátok hozzá az erőt, és itt most már tudok így a toronyhoz kapcsolódni, hogy lehet, hogy ez a vitás, veszekedős helyzet, ami nyugtalansággal tölt el benneteket, ez egy ilyen toronyállapotból keletkezett, tehát nem önszántatokból jött létre ez a helyzet, viszont így a csillaggal ez a reményt hozza el, illetve az a reményre mutat, és itt már azt mutatják a lapok, hogy nem csak remény lesz, hanem esetleg sor is kerül erre a ütközetre, mondjuk erre a vitára, amelyikben nektek megvan az esély arra, hogy felülkerekedjetek a helyzeteteken,
ezen a vitás helyzeten, az ellenfeleteken, mert lesz hozzá elég erő. És akkor megkérdezem itt a tornyot, hogy hát ha kapunk róla valamilyen információt, hogy ez milyen életterületre vonatkozik, ez a torony kapcsolatos információt kérnék szépen. Az érmék királya és az akasztott ember. És ebből most nekem az jön, hogy lehetséges, hogy már egy jó ideje türelmesen várakoztok egy nagyon stabil férfira. Ha ti nők vagytok, vagy férfiként is várakozhattok, akár munka szempontjából. Tehát egy nagyon racionális, nagyon jól gondolkodó férfira, vagy legalábbis ilyen energiája van, aki tényleg már egy ideje mondjuk ül a trónján is, és nem foglalkozott veletek, vagy a helyzetetekkel, és most azt mondja így a toronnyal nekem, hogy na ebben változás lesz. Mert ki lesz ő onnan ebrudalva, abból az állapotából, hogy ő csak ott ül a trónján, és azt hiszi, hogy akkor ezzel az egész világ problémája meg van oldva, és nem is törődik azzal, hogy nektek, vagy másnak ez gondot okoz. És a torony erre irányulhat, hogy erre mutathat rá, hogy történik az életében valami olyan, ami miatt nektek fáj a fejetek már egy ideje. És megkérdezem akkor ezt a kardok 9-est, hogy mi miatt fáj tényleg a fejetek. Kejhek 6-os és érmék 10-es. És lehetséges, hogy ez a probléma, ami miatt nektek elég sok álmatlan éjszakátok volt már, ez egy nagyon régre visszanyúló dolog. A családban is jelentkezhet ez a probléma, a ti családotokban, vagy a Kejhek királyának a családjával kapcsolatosan is jelentkezhet ez a probléma. Minden esetre ez egy nagyon régmúltba, akár aki úgy hiszi előző életekbe visszanyúló kapcsolódásból ered, vagy még ott keletkezett a probléma, bár mondjuk nem tudtuk róla, és ezzel kapcsolatosak a változások. Talán ezzel kapcsolatos így a torony effektus is. Megkérdezzük, hogy mi ez a kardokötös, milyen csetepatíra lehet itt számítani. Mit tudhatunk meg ebből a csetepatíból? Kijött a Kejhek 4-es és a bolond. És ennek az eredménye lehetséges, hogy a csetepati hatására azzal, hogy ti győzedelmesen kijöttök ebből az állapotból, ebből a veszekedős, vitás, lehetséges, hogy önmarcangoló állapotból, akkor végre túl tudtok lépni ezen a Kejhek 4-es, elutasító, unatkozós, unalmas, nem akarok én ezzel foglalkozni állapotból, és végre azt tudjátok mondani, hogy ja, hát hogyha én győztem itt, akkor én elindulhatok egy másik úton is. Tehát, hogy ez akkora a pozitív energiát ad számotokra, mondjuk ez a győzelem, hogy felülbíráljátok az eddigi viselkedéseteket, és azt mondjátok, hogy hát akkor én ezt máshol is kamatoztathatom, ezt én máshol is meg tudom oldani, hát máshol. Na, és ehhez jön az erő. Ehhez meg lesz az erő a győzelemhez is, az új kezdéshez is, csak ne torpanjatok meg. És
És, és ez a lényeg, hogy is felismerni, és nem megtorpanni. Nem megtorpanni, hanem továbbvinni. Ha már van egy kis győzelem, akkor annak a lendületét, annak az energiáját felhasználni arra, hogy akkor na, akkor menjünk tovább az úton, és akkor csináljuk másképp, szüntessük meg végleg ezt a álmatlan éjszakásdit, szüntessük meg azt az egész dolgot, és a csillaggal és az erővel biztosítanak az égiek, hiszen itt az 5-ből itt is 3 vagyis nagy arkánum, és nagyon erőteljes nagy arkánum azt mutatják, hogy a támogatásukat élvezed. Mindenképpen, tehát a toronnyal ők hozzásegítenek ahhoz, hogy te olyan helyzetbe kerüljél, hogy lehetőséged legyen megvívni ezt a csatát, és erőt is adnak hozzá, és a bolonddal pedig lehetőséget is kapsz arra, hogy meglásd azt az új utat, azt az új irányt, ahol számodra már jobb körülmények várnak, és ne sajnáld a múltat, ne siránkozz a múlton, ne siránkozz azon, hogy mit hagysz el, hanem siránkozzon az, akit te legyőzöl. Siránkozzon az, aki szárnyaszegetten hátat fordít neked és elkullog. Te meg örüljél, hogy te vagy a győztes, te vagy a nyerő, és indulj neki a világnak, mert tiéd a világ. No, ez jött nekem most így ezekből a lapokból, ez az információ érkezett. Ismét elmondom, hogy a gránát az a biztonságérzetünket, a női befogadó képességünket erősíti, úgyhogy ha lehetőségetek van, akkor akár egy gránát karkötőt kérjetek, vagy vegyetek, nagyon hasznos lesz, és köszönöm, hogyha itt voltatok, köszönöm, ha megnéztétek, megosztjátok a videót, ha megírjátok, hogy ti mit tapasztaltok, hogyan élitek meg, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok! És akkor lássuk a második csoportot, választók esetében, mit mondanak a lapok a jövő hétre, mi várható egy hétre, a következő héten mi várható. Sziasztok, fekete turmalint választók, 2-es csoport, lássuk számotokra, mit mutatnak a lapok a következő egy hétre. Mi várható a számotokra? Megnézzük, hogy mi várható a számotokra. Az akasztott ember, a kardok 10-esével a bukás, középen a császárnő lapja, korongok lovagja, és a botok 8-asával a gyorsaság. Úgy tűnik nekem valami hihetetlenül beindul ezen a héten. A korongok lovagja után úgy gondoltam, hogy akkor ez egy elég nyugis, szép, komótos kis időszak lett, nem, de a gyorsaság, a botok 8-asával azért ő be tudja valamennyire gyorsítani ezt a lovagot, bár nem nagyon. Minden esetre az biztos, hogy egy picit tud a jelenlegi helyzeten változtatni, főleg, hogy ugye akasztott emberrel kezdtünk. És az akasztott emberrel kezdtünk, és a gyorsasággal végeztünk, mármint így a sorban, és ez egyértelműen azt jelenti, hogy itt valami, lehet, hogy nem nagy tempójú gyorsulás, mert 2 fékező lap is van benne, de azért egyfajta gyorsaságot mutatnak. Lehetséges, hogy olyan szituációban vagytok, hogy egy hátba támadás, egy hátba szúrást követő állapotban,
és emiatt van itt az akasztott ember, hogy próbáljátok valahogy kiheverni ezt a helyzetet, próbáljátok valahogy összeszedni magatokat, hogy lehet ezt túlélni, és arra kerestek magyarázatot, hogy lehet a jelenlegi helyzetet túlélni, hogy lehet az, hogy e, akárki ez az ember, aki bántott titeket, hogy ő büntetlenül megúszza ezt az egészet, és nektek ezt már megint el kell viselni. Nem tudom, miért mondom, hogy megint lehetséges, hogy már nem ez az első alkalom, de most ez jött, hogy ezt már megint el kell viselni, és az akasztott ember, hát azt jelenti, hogy tilogattátok fel magatokat, tehát, hogy nem biztos, hogy az élet kényszerített oda, hanem ti döntöttetek úgy, hogy parkolópályára teszem egy ideig az életemnek ezt a területét, mert megsértettek, és nyalogatom a sebemet, és egyébként is sajnáljon mindenki, de középen a császárnő van. A császárnő meg nem sajnáltatja magát. A császárnő, ő uralkodik mindenki felett. Még a császáron is, az uralkodón is uralkodik a császárnő. Azért ő az, aki 3-as számmal, és pont a közepén az 5 lapnak itt kijött, hogy ő képes uralni ezt a helyzetet, képes uralni azt a lelki állapotot is, hogy megbántottak, megsértettek, belém rúgtak, kihasználtak, utálatosak voltak velem, és nem ezt érdemlem. A császárnő azt mondja, hogy nem ezt érdemlem, és akkor nagyon szépen, nagyon finoman, nagyon kedvesen talpra áll, és megmutatja országnak, világnak, hogy ő a császárnő. Hogy ő bele nem lehet csak úgy belerúgni, nem lehet csak úgy kihasználni, nem lehet csak úgy akármit csinálni vele, mert ő képes uralni a saját életét, és egy korongok lovagja jön, aki nyújtson neki valamiféle támpontot, a karját, hogy a feltápászkodáshoz a karját nyújtsa neki, hogy ne látszon kívülről az, hogy ő tápászkodik. Hanem az látszon, most nem is tudom miért jön be nekem az a részlet, amikor hát akkor még nem Walesi herceg, de most már ők a Walesi hercegi pár. A Kate és a Vilmos ment valamilyen rendezvényre, és a Vilmos éppen le volt foglalva a nézőkkel, és a Katalin az pedig, hát föl kellett volna menni a lépcsőn, de elég bizonytalanul járt, és a Tom Cruise oda lépett, és tartotta a karját, hogy presztízsveszteség nélkül tudjon úgy felmenni a lépcsőn, amit egyébként csak úgy imbolygott volna. Nem tudom, ez miért jött, de szóval ez az uralkodónő és a kardok lovagja, ez valami ilyen pillanatot képvisel most a számomra. És akkor így a gyorsaság lapjával, tehát hogy a Tom Cruise az odaugrott, tehát hogy jön egy ilyen segítség ahhoz, hogy tudsz méltóság teljes maradni. Igen, ez a szó, ez nagyon jó, hogy most jött. Hogy hogyan tudsz te méltóság teljes maradni akkor is, hogyha így beléd böktek. Mitől maradsz te uralkodó nő? Jó, akkor kérdezzünk rá arra, hogy az akasztott ember, arról mit tudhatunk meg plusz információt? Mi az a plusz információ az akasztott emberről? Szuper, kijött a torony, és az univerzum. A torony és az univerzum, és megmutatom.
Ez a torony nem az a torony, mint a másik pakliba. Ezt már úgy mondtam, hogy ebben a pakliban nekem egyrészt ott van a lap tetején, ott van ha megnézitek, a szem, a mindent látó szem. Arról pedig ott van a rakéta, amit be tud gyújtani ő a rakéta, és itt van a csóvája. Tehát ez a torony, ez egy olyan torony, hogy nem dől, nem maga alá temet, mert és rajta vannak még a sasok is. Tehát, hogy ez a torony, ez kirángat bennünket, de nagyon pozitívan rángat ki bennünket a jelenlegi megakadt állapotunkból. Képesek leszünk ezzel lezárni az univerzum lapjával, befejezni egy kört, és lezárni egy olyan élethelyzetet, amiben ezt a kardok tízesét, ezt a bukottságot, ezt a legyőzöttséget, ezt a nyomorult érzést éreztük, és ezzel a toronnyal ez valami olyan égi áldásként fog az életünkben megjelenni, hogy ebből a régóta stagnáló állapotból mi császárnői méltóságunkat megmutatva föl tudjunk kelni. És akkor megkérdezem a korongok lovagjára, milyen információt kapunk, esetleg, hogy milyen Tom Cruise lesz ő, vagy ki ő. Kijött rá a művészet, és a hiába valósággal a kardok hetese. És a művészet ugye más lapokban az a kiegyenlítődés lapja, és a kardok hetese, hát az pedig a hamisság, a csalfaság, azok a negatív dolgok, és itt most nekem ezek azt mondják, hogy ezzel, hogyha mi fölállunk ebből a hátba szúrt helyzetből, ha élünk a felkínált kézzel, karral, amit ez a lovag tud nekünk nyújtani, akkor ezzel ki tudjuk egyenlíteni úgymond a számlát. És azt a hamisságot, azt a hazugságot, ami bennünket padlóra küldött, azt mi akár még tényleg ki tudjuk egyenlíteni. Nem is azt, hogy visszaadni, hanem magunkban ezt a helyére tudjuk tenni, és megtudjuk azt, hogy ennek mi volt az értelme, hogyan támogatja ez császárnői minőségünket ennek a helyzetnek a megoldódása, lezáródása, amit az univerzum lapjával mondanak. Úgyhogy nagyon, nagyon pozitív hét elé nézünk, akik ezt a lapot választották, vagyis ezt a fekete turmalin csoportot választották. Ez egy nagyon nagy lehetőség a számotokra arra, hogy végre tényleg felálljatok egy olyan helyzetből, ahonnan nem nagyon láttátok eddig a kiutat, de most nagyon nagy égi segítséget látok én ezekben a lapokban mindenféle szempontból. Éljetek vele. Azt kívánom, hogy felfedezzétek, meglássátok, hogy mi az a lehetőség, meg észrevegyétek a lehetőséget. A fekete turmalin az a biztonságérzetet, a belső erőt is tudja segíteni, de nagyon nagy védelmet is tud nyújtani a füstkvarccal egyetemben, úgyhogy javaslom mindegyiknek a beszerzését. Egy szép lassan, ártani nem ártotok vele magatoknak, hogyha ott van a környezetetekben, vagy viszitek magatokkal, a sok ártó szándéktól meg tud védeni, például a
a rossz kívánságoktól, az átkokkal szemben is hatásos energetikai védelmet tudnak nyújtani ezek a fekete színű kövek, és ha máshol nem a zsebetekben hordjátok, vagy a táskátokban, vagy szóval ott magatoknál valahol, úgy a leghatékonyabb, ha bőrrel érintkezik, de mindenképpen, ha ilyen helyzetben vagytok, vagy egy akármilyen olyan kritikus helyzetre készültök, akkor célszerű ezt így magatokkal vinni. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, megnézitek. Köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok, ha megosztjátok a videót, köszönöm, hogyha megosztjátok a véleményeteket, és azt is, hogyha úgy gondoljátok, hogy tudok segíteni nektek felállni ebből a helyzetből, ahova leküldtek benneteket, és kerestek ez ügyben, akkor meg tudjuk beszélni, hogy hogyan és milyen módon lehet ebben előbbre lépni, és minden jót kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen, sziasztok!